Sziasztok, én Árkád vagyok, és ugye láttátok azt a bejelentkezést, majd lesz gameplayes videóm is, de most először egy kártyatrükkel jövök, hozzá egy bicycle kártyás trükkel. Ennek az a trükket saját átalakított trükk. Kezdjük is úgy, hogy a nézővel húzatunk egy lapot, ami ez a lap lesz. Fölőre rakom, keverünk rajta egyet, és most kérünk a nézőtől egy számot. Legyen 1, 2, 3. Alulra rakjuk, legalulra. És mondom, hogy ezzel a három kártya segítségével meg fogom találni a kártyát. 2, 3, 4, 5. És ha minden igaz, ez volt a ti kártyátok. Na most mutatom is a magyarázatát, hogy hogyan kell. Ugye nézzel húzatunk egy lapot. Legyen ez a lap a Treff 4-es. Ezt fölőre rakjuk, és olyan érdekes keverési módot fogunk használni, hogy alul így meg fogjuk fogni, így, és így lehúzunk egyszerre 2 lapot gyorsan, így. Na. Akkor mutatom is még egyszer, hogy így megfogjuk, és így gyorsan így lehúzunk 2 lapot. Most ezt mutatom eredetileg. Ugye, és így már én azért nem kell erre most olyan sokáig, mert fölösleges, hogy tudjuk, hogy a néző választott lapja a második helyen van. És mondunk az emberrel egy számot, mondjuk 4, 1, 2, 4. Alulra rakjuk ugye mind a 4 lapot, van a 4. lap. És azt tudjuk, mivel ha a második helyen van, azzal a 6. helyen lesz. De hogyha mondjuk az 5. helyen van, akkor a 7. helyen lesz, szóval mindig 2-t még rá kell adni. És akkor nem mondjuk ki a 4-et, hanem 1, 2, 3, 4, 5. Mivel 4 meg 2 az 6, az a 6. helyen lesz a néző választott lapja. Köszönöm, hogy megnéztetek, ennyi lenne a videó. Sziasztok!